led to his being removed from the party? Milyen körülmények között zártak ki a pártból? Tudom, hogy ennek nincs vége, de milyen körülmények hatására történt ez? Ez a pártkizárás egy ittasan elvezetésé volt. Ittasan elfogtak gépjárművezetésé, ezért volt a pártkizárásom. Hát ebből az történt, hogy lényegében, hogy végig nem ment a dolog, nem várták még döntenek, hogy mi lesz, mert a jó pénzbírság, minden, akkor ugye nem várták meg, hogy mi van, ez volt az helyzet, és akkor csak pénzbírságba büntettek meg, és ők meg egyből, mielőtt ez megjött a vég, de ennek a dolognak, akkor ők már döntöttek, hogy ki kell zárni a dolog pártból. Was the process he went through during his expulsion, was it a fair process? Was it even-handed or was it rather biased? Az egész folyamat, a kizárásodnak a folyamata, ez úgy érzed, hogy ez egy igazságosan zárult le, vagy pedig úgy gondolod, hogy kiszúrtak veled? Ugye elmondanád az egész folyamatot, hogy történt, tehát amikor elkaptak, utána hova kellett menned tárgyalásra? Az egy teljesen olyan dolog volt, hogy még semmi közösség volt hozzá az egésznek, mert még a rendőrségnél volt az ügy, mikor ők már ebbe az ügybe döntött a kizárásba. És azt mondta, hát ez most visszamondva, hogy az volt, hogy azt mondták, hogy egy lopás még akkora nem bűn, mint egy ittas járművezetés. És én nekem ez nagyon működött a fülemet, és ez olyan személy mondta, aki vezető is pártag, meg mit tudom én mi. És ez engem. Have other party members always been treated in the same way, or was he treated differently? Úgy gondolod, hogy minden párttagot ugyanilyen módon kezelnek, vagy vannak olyan párttagok, akik ugyanilyen esetén nem ez történik meg velük? Nem minden párttagot így kezelnek. Magasabb beosztású párttagot nem így kezelnek. Azt nem így kezelik. Olyat másképp kezelik, úgyhogy nem is tud senki se úgy elsimolják az ügyüket. Would a higher official, a first or second secretary, someone of that level, be treated the same as he has, or would they be treated differently? Tehát ha valamilyen magas szinten, például egy párt első titkár vagy pártitkár elhatnának ugyanilyen ügyet, ittas elvezetése, gondol, ugyanígy kezelnék őket, ugyanezt történne velük? Nem. How would they be treated differently? Mit csinálnának velük, mennyire lenne ez más? Ennyi. Még az sem, még tagság elé se hoznák az ügyüket, mert történt már ilyen. Váltam belőle. Tagság elé se hozzák az ügyet. Az igazság. Okay. Tehát, hogy miért léptél be a pártba, és hogy még mindig hiszel be a pártnak a ideológiájában, vagy rendszerében, hogy változott a véleményed? Én hiszek a pártnak az elméletibe, csak az az igazság, hogy mire föntről a pártvezetőség már minisztériumból léjön a döntés, akkor a vállalati pártvezetők, vagy a vállalati igazgatók, vagy akár vállalati vezetők teljesen másképp döntenek a dolgokba, mire léjön a vállalathoz egy döntés. Az igazság, hogy meghozzák megyei, minden, mire oda kerül egy vállalathoz, akkor már másképp döntenek. De már megyei is, mert az, hogy egy megyei pártitkár, az önuralmat érez magának. Önuralmat, egyszerűen, meg egy vállalati pártitkár is önuralmat, mert ő az úr. Pedig álljon a termelni, aztán utána lehet önuralmas. Én azért véleményem vagyok le is vele. Álljon ő is termelni, aztán kész. Akkor lehet önuralmas pártitkár. De addig még ő csak az, hogy elmegy ide-oda, az a párt dolgokkal nem lehet elrendezni, meg azzal, hogy mit tudom én, városi pártbizottságnak gondolom látták, hogy milyen az épületje. Azzal nem lehet megvalósítani az ország, hogy főfejlődjön. Az országot úgy lehet főfejlődni, hogyha igenis, hogy dolgozik mindenki, és akkor kész. Ez én bízok én a párom, csak hogy az, hogy egyelőre az országon úgy érzem, hogy elég nehéz anyagi helyzetbe áll. Mert tartozás ide-oda elég
válságos helyzet van. Mostan Magyarországon elég válságos helyzet van. Úgy érzem, hogy ezt, hogy kiküszöböljék, ehhez elég sok dolognak elkötelni. Sok mindennek. Do party leaders pay enough attention to what the members think, or do they just ignore what their members think? Szerinted a párt és a pártvezetőség figyel arra, hogy a párttagok, az edzett párttagok hogyan gondolkoznak, érdekli őket, hogy mi egyes embereknek a véleménye? Vagy csak úgy? Hát szerintem vállalatszinten se figyelnek oda. Inkább fönn minisztérium szinten oda, most megemlítenem, Kádár elvtárs megmondta most legutóbb a születésnapján, hogy nem 5 évig kell valamin gondoskodni, hogy döntünk, hanem azonnal dolgozni ki. És azonnal ki kellene az engedélyt, hogy ha valaki újítás bead, vagy akármin. Ez nem 5 évenként kell, hogy 5-6 évig aztán egy újítást csak a pénz menjön rá. Mind a vállalaton belül is. 5-6 évig is aztán mégis utána úgy kell megvennünk, kapitalista országok kell megvennünk az anyagot hozzá. Ezt nem, ezt megmondta Kádár társa a 70. születésnapján, hogy ezt dönteni kell. És ez igaza van neki. Csak ő neki mire lejön, hogy akármilyen dolog, már az írás, már a megmondás, akkor már teljesen másképp csinálják. Ez a lényege neki az egésznek. What are the benefits of party membership for ordinary, average members? What do they gain from party membership? Szóval van-e valami előnye egy olyan egyszerű pártagnak, mint te, abból, hogy párttag? Én nekem annyi előnyöm van, hogy albérbe lakunk. Semmi előnyöm. Én nekem nem volt előnyöm semmi. Hogyha valaki vezetőségi párttag, vagy már úgy, hogy magasabb beosztásban van vállalaton belül, annak van előnye, mert el tudja magának intézni lakását, kérdéseit, ezt-azt, megoldja. Mert ő már a megyei pártbizottságon is ott van, mert ismerik ő, mit tudom én. Egy egyszerű pártagnak semmi előnye nincs ebből. Semmi előnye. Az, hogy még arra is irigyök, hogy mert ő már földbe termel, vagy akármi, vagy mellékfogadás foglalkozik, vagy GMK-zik, arra irigyök. Egy magasabb beosztású pártagok. Are party members serious about their responsibilities, or are they looking for benefits, privileges? Mit gondolsz arról, hogy a párttagoknál és a pártvezetőség valóban felelősnek érzik magukat bizonyos dolgokért, vagy pedig inkább csak az előnyöket akarják élvezni abból, hogy párttagok, hogy valóban átérzik, hogy felelősek valamiért? Hát, ez olyan kérdés, hogy egy része érzi, hogy felelős, más része nem. Ez olyan hány százalékos? 50%-os arányban lehet. 50%-os arányban lehet mondani, hogy amelyik érzi, hogy felelős valami, a másik nem érzi, hogy felelős valami. Inkább ők élnek ebbe a jogokkal, hogy ők vezetőbeosztású emberek, és aztán ők azt döntenek, amit akarnak. Did he feel he had a fair trial, a fair hearing? Amikor ez a fegyelmi eljárás No, volt. the factory meeting when this case was discussed in the company. Tehát amikor a gyárban a fegyelmi tárgyalás történt, akkor azt úgy gondolod, hogy az egy igazságos, meg egy fair játék volt, vagy úgy az igazságtalanság történt veled? Én szerintem igazságtalan történt, mert ettől súlyosabb dolgot védettek már magasabb beosztású emberek is. Azokkal még nem járta ilyen fegyelmi eljárás. Én ennyit tudok csak mondani erről. Is it easy to leave the party? Is it easy for some people to leave the party, or is it difficult? Pardon? Is it easy to leave the party? To leave it, not to be. Tudsz olyanokról, akik kiléptek a párból maguktól? Tehát most gondolod, ez könnyű megtenni, hogyha valaki elhatározza, hogy nem akar tovább pártag lenni? Vagy nem találkoztál még ilyennel? A vállalaton belül nem találkoztam, megmondom őszintén, mert ottan inkább, ha kilép a pártba, akkor inkább, aki pártag, akkor jobb, hogy a vállalatot. Ezt már előre megmondták már megsukták neki, hogy inkább jobb, hogy a vállalatot, mert az nem jó.
jár, hogyha valaki a pártból kilép. How interesting are the meetings? Are they very useful, or are they interesting, or are they not very exciting? Milyenek ezek a pártaggyűlések általában? Izgalmasak, odafigyelnek az emberek, vagy inkább unatkoznak? Például milyen volt amikor te ügyetet tárgyalták, akkor hogy viselkedtek, vagy hogy viszonyultak? Hát, ennek a párgyaláseket nem lehetne izgalmasnak mondani. Egyszerű. Van, aki szúnyogál rajta, mit tudom én. Nem, egyhangúak. Egész évben egyhangúak. Egy dologról, gazdasági helyzetről beszélnek. Kész, mikor vannak ilyen konferenciák, akkor azt fölhozzák. Ugyanazt, amit a felső pártbizottságban, már a minisztériumban fönn, azt utána majdnem, hogy elismétlik újra. Amit tévében az ember hall, mint a rádióban, ugyanazt elismétlik. Ezek vannak. Változnak, a gazdasági helyzetéről beszélgetnek. Kész, ennyi az egész. And the meeting he was expelled from, was that the same atmosphere? És amikor te ügyetet tárgyalták például azon az ülésen, akkor hogy viselkedett? Az embereket érdekelte igazán? Volt bennük segíteni akarni neked, vagy ezen érdekli őket, hogy mi lesz a döntés, vagy csak úgy ott voltak? Hát én nem voltam ott azon a gyűlésen, nem mentem el, de életben tudtam, hogy mi lesz. És akkor hát magasabb, egy-két magasabb beosztású embernek annak nem ez volt a véleménye a kizárás, hanem hogy továbbra is maradjak, és akkor a többiek meg csak úgy, hogy főtartsák a kezét, hogy kizárás, ez kész. Ez nem egy egyhangú szavazat volt, úgy értve. És a többiek mennek a többi, aki főtartsa, ez aztán kész vége. Ez volt a vélemény.